Egy tojat, két tojat. Papának, papa! Oh. Várjál, mert itt még lesz tojat. Mia? Vigyázz, nehogy rálépj a kockákra mellette. Tojásokat keresed? Már oda dobta neked. Ez papa? Mia? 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 Vigyázz, nehogy eless. Wow! Miért? Jaj, de szép! Vedd föl! Hozd ide papának, hozd ide! Ül a papának, Mia? Mia! Nézd ide! Mia, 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 Mia. Ne dobd el! Menj csicsikálni, Mia. Hogy csicsikálsz? Csicsia, babája, elment a mamája, cukrot hoz a kosárba. Jaj, jaj, jaj. Feküdj oda mellé, Patrik. Hát, megciroltja. Jaj! Jó, oda, szembe vele. Ja, így jó. No. Te is feküdjél a Patrikkal. Menjetek csicsikálni, jó? Csicsia, babája, elment a... Mit csinál Patrik, ha? Alszik? Csicsiljál le oda, fejecskédet, hajtsd le. Jó? Patrik, oda kell rakni mellé. De aranyos vagy, De megharaplak. Mit csinál a Patrik? Hoppá! Hol van? Ja, ez nagy bebukjon oda. Jaj, vigyázz te! Add neki úgy. Hol kell fölmászni, Manó? Nézd, itt másszál föl. Béci, segítsél! Milyen, nézd? Gyere! Itt másszál föl, pokolyó. Hé, Poki! Pókember! Pók pici! Te csak takarít? Gyere! Milyen? Nézd csak! Gyere, Milyen, nézd? Gyere! Milyen, nézd? Igen, hát ha egyedül fölmegy, tudod, hogy ment előbb. Egy megcsúl! Gyerünk vissza! Gyerünk! Nézzük! Egy, kettő, és... Wow! Gyere vissza! Szenged, de hát a fölmászik egyedül, Gyere, Mia. tudod? Gyere! Csak figyelj, mennyi, állja oda, Bélus, mert elfog. De várj, de hagyd menjen egyedül. Melyik iPodnak a Gyere. töltője? Hagyd menjen egyedül, csak álljál ott. A nő, melyik? Fog meg ott, Bélus. Előre fog esni. Dehogy fog! Hogy kell fölmenni? Te menj egyedül föl, egyedül. Hogy kell fölmenni? Kapaszkodjál? Kapaszkodjál? Aha. Úgy kapaszkodjál, ügyesen, úgy. Igen, úgy, igen. Hát
Milyen magasan vagy te fönn? Azt a kutya meg a macska. Figyelj rá! Bosz! Elfeküdt. %56 az még nem vészes, ugye? Nem, Nem, ez hogy jó. is, az még nyomhatod. Pokolyok. Szólj a papának vagy a mamának, hogy jöjjön föl. Vigyázz, Poki. Pókember. Mi a? Csak a talpat ragad, a gatyád nem. Én akar te fölállni. Az orrom! Szétkaparja az orromat. Majd a papa, gyere, nézd meg! Jaj, csúsztatok? Nem csak Csúsztunk. elhagy. De nem is akár, hogy fölmászik egyedül. Csináltátok meg a csúszta, nem is volt megcsinálni. Mutasd meg a papának, hogy mászol föl. Gyorsan! Gyorsan mutasd meg a papának. Hoppa! Egyedül föl tud mászni. Gyere! Na gyerünk, másszál föl, de ne! Most nem akarja bemutatni magát. Aha, De fölmegy, ez csak fog. Fölmegy egyedül, hallod? Fölmászik. aha. Vigyázz! Üdes! Mi van neki? Csúszdája is van? De jó a Manónak. Ne is próbáltuk még ki. Édelős.